Sziasztok! Ma karamellöntetet fogunk készíteni, az eredeti cukrászok által használt receptet fogjuk átalakítani növényi alapra, és ezt fogjuk ma megcsinálni, és mutatok egy olyan hibát is, amit helyre tudunk hozni, hogyha esetleg menet közben egy ilyen baleset történik a készítése közben. Most sajtortához készítettem, de ennek az öntetnek az a nagyon jó tulajdonsága, hogy akár bármikor, ha van egy kis időd, elkészítheted, és egy jól záródó üvegbe, hogyha beleteszed, akkor hűtőben el lehet tartani, és amikor éppen szükség van rá, akkor elő lehet venni, kicsit rámelegíteni, és készen van, kéznél van a kész karamell öntetünk. Nálunk ez nem igazán szokott működni, mert a fiúk kilopkodják a hűtőből, de biztos van olyan, akinél megmarad. Hagyományosan ugye tejszínnel készítjük a karamellt, ezt most cashew tejszínnel fogjuk megoldani. Ez nagyon egyszerű, egy csésze vizet és egy csésze 125 g cashewt összetúrmixolunk, amíg sejmes, krémes tejszín állaga lesz, és ezt fogjuk használni, nem az egész mennyiséget, mert ez 350 ml, hanem egy részét fogjuk kimérni hozzá. Egy fém lábasba, ami teljesen száraz, 250 g kristálycukrot beleszórunk, és egy kicsit meglögdössük a lábast, hogy a cukor elterüljön benne. Ugye a karamellt kétféleképpen tudunk készíteni, száraz és nedves módszerrel. Most a hagyományos száraz módszerrel fogunk dolgozni, ami azt jelenti, hogy nem adunk semmit a cukorhoz, hanem csak a cukrot fogjuk felmelegíteni, nem teszünk hozzá vizet, és így indítjuk el a folyamatot. Ennél a változatnál nagyon kell figyelni, hogy a cukor teljesen felolvadjon, ugye ezért is kellett szétterítenünk a lábasba, de rendszerint az emberek nagy része, vagy tudatlanságból, vagy türelmetlenségből fogja és belenyúl a kis kanalával, hogy majd rásegít a karamellnek. Abban a pillanatban, hogy rásegítesz a karamellre a kanaladdal, az fog történni, hogy segítség helyett gyakorlatilag megölted a történetet, ugyanis nem, hogy elkeveredne, hanem egyből összecsomósodik a cukor, és hatalmas nagy göbök fognak keletkezni, amit már csak úgy tudsz majd helyrehozni, hogyha folyamatosan kevered, és így kiutaltál magadnak körülbelül 10-15 perc plusz munkát a konyhában, amit megelőzhettél volna akkor, hogyha nem nyúlsz bele a kanaladdal. De most nézzük ezt a változatot, a ti kedvetekért most rászántam ezt a plusz időt, hogy megmutassam, hogy hogyan lehet helyrehozni, hogyha már elkövettük ezt a hibát. Azt már ugye mondtam az előbb, hogy fém lábasban dolgozunk, ugyanez vonatkozik a kanalunkra is. Nagyon sokan látom videókban, hogy szilikon kanállal keverik, szilikon keverővel, ami nagyon nagy butaság, ugyanis a karamell rettenetesen forró, és a szilikon csak egy bizonyos hőfokig áll ellen, és egy bizonyos hőfok felett pedig méreganyagok tudnak belőle kiszabadulni, tehát ha nem muszáj, akkor ne használjunk benne szilikonkeverőt, használj egy nagyméretű fém kanalat, mert az a legbiztosabb megoldás, ez egy cukrászati alapszabály, fakanalat se, semmilyen más keverőeszközt nem tehetünk a karamellbe, csak fémmel dolgozunk. Nagyon forró, ezért nagyon kell vele vigyázni, nagyon óvatosan kell vele dolgozni. Most már látszik, amíg ilyen sokat beszéltem, hogy közben a kis csomók eltűntek, de nyilván maradt még benne, ami már sajnos nem fog eltűnni, hiába bármilyen türelmesen is kevered, tehát innentől most már folytatnunk kell tovább a procedúrát, hozzáadjuk a tejszínt, ugye 2 deci tejszínt öntünk hozzá, ez szobahőmérsékletű legyen, ne legyen hideg, és majd látszik pillanatokon belül beteríti a gőz a kamerát, hogy abban a pillanatban, hogy elkeveredik a kettő, ez egy nagyon forró történet, és már ezután adhatjuk is hozzá az előre felkockázott margarint. Ugye ne egy tömbbe tedd hozzá a margarint, hanem jó alaposan, apró kis kockákra föl kell vagdosni, mert akkor tud szépen egyneműsödni a tejszínnel és a cukorral. Ezen a ponton úgy látod, hogy dobjuk ki a kukába az egészet, de ne add föl, tovább kell kevergetni, és majd ez szépen egyneműsödik és jó lesz. A munka nagy részével tulajdonképpen már meg vagyunk, most már csak további türelmes kavargatásra van szükség, és amikor egyneműsödött, akkor tudsz bele tenni még ízesítőket, ugye rakhatsz bele pluszban sót, ugye akkor lesz egy sós karamellünk, illetve egy kis vanília aromát is tehetsz bele, hogyha szereted. Én most, mivel sütire használtam, ezért most nem tettem hozzá semmit, de természetesen ezeket hozzá
hozzá lehet adni. És látszódik, hogy a folyamatos keverésnek előbb-utóbb meg lesz az eredménye, és most már szépen egyneműsödik, és most már látszik, hogy alakul a kis karamell szószunk, de sajnos benne vannak az apró kis göbök, és ennek az egyetlen módja, hogy ezt kiszedjük belőle, hogyha előkerítünk egy fém szűrőt, és egy fém szűrőn keresztül átpasszírozzuk. Ez az egyetlen megoldás, az egyetlen módszer arra, hogy ezeket a göböket ebből kiszedjük. Jól látszik, ahogy öntöm bele, hogy benne vannak a szószba, és ez az élvezeti értékét eléggé nagy mértékben lecsökkenti, úgyhogy ezt ki kell belőle szednünk. Tehát, hogyha elrontottuk az elején, akkor ez az egyetlen egy módja van, hogy átpasszírozzuk. Amikor ezzel meg vagyunk, készen vagyunk az öntettel, hozzá lehet adni sütikhez, és egyéb dolgokhoz, amihez szerettük volna. Remélem, hogy tudtam egy-két apró trükkel és egy-két apró konyhai praktikával segíteni, hogy otthon te is el tud készíteni a karamellszószt. Örülök, hogy itt voltatok ma is velem a konyhámban. Várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!